Szia! Nagyon sok szeretettel köszöntelek téged, titeket itt ma velem nálam. Engem Kamaszné Kajzer Annának hívnak, és én vagyok az oldal szakmai vezetője. A mai alkalommal egy olyan témát hozok be nektek, ami azt gondolom, hogy mindenki számára nagyon fontos, és ez pedig a napi gyakorlás a nyelvórára, vagyis az angol nyelvtanulásban. Tehát az első kérdésem az az lenne, hogy neked mennyire fontos a napi gyakorlás. Gondold most ezt át, és nyugodtan akár megírhatod nekem ide kommentben. Mondjuk egy átlagos nyelvtanulóban gondolkozunk, mondjuk nem egy középiskolás tanulóban, hanem mondjuk egy 20 plusz, 30 ilyesmi korosztályban, akkor szerinted úgy, hogy mondjuk heti egyszer 60 percben tanul, heti hányszor érdemes gyakorolni egy héten? Nyilván minden nap lenne a legjobb, de ezt nem mindenki engedheti meg magának, tehát minden második nap lenne a legjobb igazából a gyakorlásra, én azt gondolom. Az adott nyelvtan gyakorlására ezért szoktam házikat küldeni, illetve nem csak hogy az adott nyelvtan, hanem a szókincs gyakorlására is. Erre különféle módszerek vannak. Lehet az is például, hogy mondatokat ír saját magadnak, vagy a tanuló saját magának mondatokat ír. Lehet például azt is, hogy kis szókártyákat készítesz magadnak. Lehet például azt is, hogy fizikailag papírra felírod az egyik oldalra a magyart, másik oldalra az angolt, és akkor forgatgatod saját magadnak. Akár be is rakhatod egy bugyiba, vagy egy dobozba, amik már megvoltak, mondjuk minden második nap előveszed őket. Ugye itt megint ez a kérdés, hogy mikor tud a tanuló időt szánni az adott nyelvtani részre, vagy akár a szavakra, tehát az időbeosztás az nagyon-nagyon fontos. Tehát ugye saját idődnek te vagy a gazdálkodója, vagy beosztója, és fontos az, hogy találj a nap folyamán egy olyan időpontot, amikor be tudod építeni ezt a gyakorlást. Tőled függ, hogy mikor, rád van bízva, de fontos az, hogy be tud osztani az idődet úgy, hogy ez a napi gyakorlás megvan, vagy akár 2 naponta gyakorlás, mert ugye különben, hát mondjam úgy, hogy nem sok értelme van. Nyilván vannak olyan tanulók, akik csak úgy járnak hozzám, hogy heti 60 percben, mert ezt tudják beépíteni, ez is rendben van, de sokkal gyorsabban tudnak haladni, vagy tudnának haladni, hogyha otthon is foglalkoznának ezzel, de nyilván mindenkinek erre nincs ideje. A tanóra is tök jó, mert általában ilyenkor beszélgetni szoktunk. Úgyhogy ennyi lett volna a mai bejelentkezésem a gyakorlás fontosságával kapcsolatban. Írjátok meg nyugodtan kommentben, hogy ti jártok angol tanárhoz, és hogyha igen, akkor szerintetek hányszor érdemes gyakorolni, feladatot csinálni. Ugye az is gyakorlás, hogy mondjuk megnézel egy videót, és mondjuk a szavakat, számodra fontosabb szavakat kiírogatod, vagy csak megállítod a videót, és megnézed, kiejteted a szótára, stb. Tehát ezek is teljesen működőképesek. Úgyhogy köszönöm a figyelmedet, az idődet, hogy ezt most rászántad erre a videóra. Kérlek, lájkold be, és oszd meg másokkal is, hogy másokhoz is eljuthasson, akiknek szüksége van rá. Úgyhogy további szép napot, szép hetet kívánok nektek, sziasztok!